egy nap után újra Toroczkai képletével folytatva, ugyanis nem voltam hajlandó elfogadni azt, hogy egy aszcendens nem lehet bepontosítani, ugye megfelelően, és jelenleg az asztrológusoknak egyetlen egy technikája sincs arra, amely valóban empirikusan, matematikai alapokra, illetve csillagászati alapokra helyezve egy aszcendenst be tudna mérni. Jó hír, megtaláltam a megoldást, jó hír, empirikusan mérhető, és jó hír, valóban matematikai és csillagászati alapjai vannak. Publikálni fogom ezt is, hogyha már egy egész éjszakát dolgoztam rajta, illetve összesen 2 napot, hogy ugye geometriailag, csillagászatilag meghatározhatóvá váljon ez a folyamat, és akkor mutatom azt, hogy miért hangsúlyozom azt annyira, hogy egy asztrológusnak épp úgy tudnia kell a matematikát, épp úgy tudnia kell a csillagászatot, épp úgy tudnia kell az összes ilyen számítást, nem lehet szimbolikusan önmagába visszaigazoló folyamatokat csinálni, mert az csak téves következtetést fog létrehozni. Jó, majd itt jön egy gyors pörgetés, hogy mit szenvedtem ugye az előző videóban, mert hogy ez most már 2 részletben lett felvéve, amelyben konkrétan bemutattam azt, hogy 3 aszcendens időpontra is, hogyha nézem ugye ezeket a folyamatokat, nem lehet beazonosítani, hiszen geometriailag a Föld forgási ideje nem függ össze az életeseményekkel. És ezt egy asztrológusnak tudnia kéne. Nem, ezt nem tanítják valóban az iskolában, valóban nem tanítanak sem matematikát, sem csillagászatot, ezért tart most jelenleg ott az asztrológia, ahol tart, és amit most elmondok neked, tényleg nem fogod hallani sehol sem. Mutatom a képletet egyébként, hogy milyen irányban kellett ugye elindulni, és én magam is nagyon sokáig ugye gondolkodtam azon, hogy hogyan fogom ezt megoldani. Hú, de sok minden van itt megnyitva, de nem fogom eltüntetni addig, amíg fel nem veszem teljesen Toroczkainak a képletét, nehogy itt nekem valami eltűnjön. Egyértelműen ki lehet mondani, igen, mérleg aszcendenssel lehet számolni, és egy bizonyos idősáv fél óra ide, fél óra oda, ennyi az idő, amennyit ugye enged, ugye ez a számítási mód. Ennél pontosabb értéket csak akkor lehet, hogyha ugye a 2 koordináta tengely között valóban ugye együttállások vannak, és ezáltal ugye a sáv határa jobban beazonosítható, azonban jelenleg Toroczkai László képletében összesen 2 exakt pont volt, ami ugye behatárolt már egy pontos aszcendens értéket, skálarendszerben. Egy értéknél ugye nem tudunk semmit se számolni, de jó lenne, hogyha lenne legalább 3-4 pont érték, amely alapján ugye ez a skálarendszer szűkíthetővé válna. Ugye a gömb háromszögről, koszinusz tételéről beszélünk, tehát itt látjuk ugye a feltérképezett ugye összetevőket, hogy micsodát jelent, ugye itt a magasság, a földrajzi szélesség, a deklináció és az óraszög, ami nagyon fontos. Ugye a konzisztencia vizsgálat képlete adott egy csillag, annak megvan a megfelelő értéke, magassága, keressük a hozzátartozó lehetséges ugye óraszöget, és az óraszög De térjünk vissza Toroczkai László képletére, és gyorsan egy VPS-ről fogok nektek egy skiccet berakni, hogy mely értékek voltak, amit néztem, ugye a Mars, Uranus, Jupiter, Merkur, Vénusznak néztem ugye a szögkapcsolja az UT idő szerint 19:37 és budapesti idő szerint 20,37 percet tesz, és akkor itt látható ugye az a 30 perces előtte utáni időintervallum, ahova érdemes ugye
bepontosítani Toroczkai László képletét. 24 fok 19 percre tehető ugye az aszcendensnek a foka. Itt mit látunk? Itt így ugye a True Éva át fog kerülni ugye a 3-as házba, és innen érkezik ugye az a nagyon erőteljes kommunikációs folyamat, amelyre maga Toroczkai László nem tud rálátni. De ugye, mivel fenntartom azt, hogy egy 30 perces előtte-utáni idősávot érdemes fenntartani, ezért ezt megteszem, tehát a továbbiakban is azt vélelmezem, hogy Toroczkai László születési ideje 20 óra 07 perctől, az a mérleg aszcendens 18 fok 43 perctől, ugye a másik irányba egészen, ugye a mérleg 29 fok 55 percig terjedhet. Hogy ezt mire alapozom? Arra a matematikai számításra, amelyet majd közzé fogok tenni, illetve amelyet most az előbb bemutattam, mert én azt látom, hogy Toroczkai László esetében egyébként nagyon erőteljes 3-as házas analógiák vannak, ezért is raktam ugye az első vélelmezésemben a Keiront a 3-as házba, hiszen ott egyértelműen problémák vannak, amire nem lát rá, vagy sérülése van, de mint kiderült, és akkor most nézzük ugye a képletet, hogyha 20 óra 27 percre pontosítom be a képletét, 22 fok 27 percre, akkor ugye azt látjuk, hogy a True Éva pontja Bak a 3-as házba rakható bele, az érzelmi sérülés maga pedig ugye a Bika 7-es házban tapasztalható meg. Nem fogok analógiás szinten most akkor újra belemenni abba, hogy akkor mit látunk, mit viszonyítunk életesemények után, hiszen az egyértelmű, hogy láthattuk ugye az előző snitben, hogy igazából, hogyha ide rakom az aszcendens értéket, vagy oda rakom az aszcendens értéket, bármely esetben szubjektíven ráhúzható ez a folyamat, nem ez fogja meghatározni. És akkor amit csináltam, ugye videósan elkezdtem ugye értelmezni azt, hogy Toroczkai László esetében, és köszönöm szépen, hogy ezt megtette, kérdez-felelek, YouTube videók vannak feltöltve 5 évre előreláthatóan, és ebben az 5 éves ciklusban bizony be lehet pontosítani azt, hogy abban az élet eseményben milyen érzelmi tengely irányultsága van, és ennek függvényében milyen analógiák azok, amik érvényesek voltak az ő esetében, és ez alapján lehet látni azt, hogy nagyon aktív, nagyon erőteljes kos analógiái vannak, amelyre nem lát rá, és amelyet folyamatosan alkalmaz, és amikor lefuttattam ugye magát a teszteket, hogy a általa felmondott szövegben kezdjen el ugye szintaktikai, illetve összefüggési folyamatokat keresni, és akkor itt is megosztok most gyorsan egy másik böngészőt, hogy lássuk, hogy mennyi mindent lefuttattam annak érdekében, hogy lássuk ezeket az összeegyeztethetőséget. Tehát fogtam 2, 4, 6, 7 darab videót ebből a kérdezfelelekből. Ugye 5 évre visszamenőleg ugye évenként megpróbáltam kiválasztani többet, illetve amikor láttam, hogy érzelmi tengelyváltás van, akkor ugye ennek függvényében egy évben többet is kiválasztottam annak érdekében, hogy lássuk, hogy milyen a szövege, és abban a szövegben milyen önazonossági, vagy érzelmi sérülési, vagy érzelmi folyamataiban leírható, megfigyelhető ábrákat lehet felírni. Ezt eddig ugye manuálisan tettem, kézzel kezdtem el ugye ezeket a folyamatokat kiírni, azonban úgy döntöttem, hogy ekkora mennyiségű adatnál kénytelen vagyok már automatizálni a folyamatot, és vektorizáltam ugye a szövegeket, vektorizáltam magát ugye az összefüggéseket, és ennek függvényében kezdtem el vizsgálni, ugye az ő esetében milyen analógiákat látunk, mik azok a folyamatok, amelyeket ugye érzékelni fogunk
Előbb már mutattam egyébként, hogy egy eléggé sűrű adatbázisom egyébként is szerepelt a variációs lehetőségekben, és ezekben kellett ugye nézni azt, hogy most az 1-es vagy a 12-es házába rakható a felszálló csomópont, és ez alapján kellett meghatározni azt, hogy a viselkedési mintájában mi az, amit figyelünk ennek folyamában, és mi az, amit egyébként láthatunk. Jó, és ez alapján egy érdekes látásmód alakult ki, mégpedig, hogy nagyon sok 12-es házas analógiát talált, illetve kos analógiát talált ugye ezekben a százalékos megoszlás kategóriákban, és akkor gyorsan be is kapcsolom, rögzítjük a képernyőt. Jó, tehát itt azt látjuk, hogy lefutott ugye egy súlyozott átlag, összesen 1217 mondat feldolgozása történt meg egy videó esetében. Itt ugye kereste a százalékos megoszlásokat. Az elnevezések nem úgy lettek berakva, ahogyan akartam, tehát, hogy itt nem True Lilith érték van, illetve Chiron összeegyeztethetőség, hanem más összeegyeztethetőség van, de a lényege az, hogy az 1-es és a 6-os házat rakta ki találatként, mint érzelmi vágytörekvés. A legtöbb esetben az én fizikai megnyilvánulás, önérvényesítés, erőltetése volt az, ami megfigyelhető volt például ebben a videóban. Most a 12-es ház esetében a pozitív kitöréseiről, a jelenlét visszanyerésének pillanatairól jobban megnyilatkozott, ugye a 6 videó összességét, hogyha vizsgáltuk. Jó, és az alapján próbáltam ugye még megnézni azt, hogy milyen átfedések vannak az 1-es és a 12-es ház között, mik voltak azok a közös pontok, amelyeket itt is vizsgált, ott is vizsgált, melyiket használta fel ide, melyiket használta fel oda, hogyan értelmezte ezeket a folyamatokat, tehát, hogy nem véletlen tartott ugye ez a Torockai Lászlónak az aszcendens értékének a feltérképezése 2 napig, mert teljesen minden egyes variációs lehetőséget meg kellett vizsgálni, és nem csak csillagászatilag, asztrológiailag és matematikailag, hanem ugye a megnyilvánulásai alapján, a viselkedési mintái alapján is ugye vizsgálni kellett ezeket a folyamatokat, hogy a True Lilith, True Éva tekintetében melyek azok a házrendszerek, amelyekben ő megmutatkozik, illetve mik azok a folyamatok, amelyekben látjuk ugye a 3-as ház analógiáját, hogy ez a 3-as, 9-es ház tekintetében mutatkozik meg, és itt kell majd egyébként a viselkedési mintákat újra lefuttatni, és megnézni azt, hogy mi lesz az egyezőség, és milyen találati eredményeket fog ugye kiadni. Hogy egy aszcendens vizsgálat nem arról szól, hogy az életeseményeket fogom és összekapcsolom, egy aszcendens vizsgálat nem arról szól, hogy szubjektíven belevetítem magam, hanem egy aszcendens vizsgálat arról szól, hogy abszolút objektíven megvizsgálom ugye a folyamatokat, és ez alapján állítom fel az aszcendens értékét, amely alapján ugye a True Éva és a True Lilith értéke megfelelően ugye feltárható, és a továbbiakban ugye a projektív kivezetések észrevehetőek a személy képletében. Torockai László esetében ugye azt kell vizsgálnunk, hogy a projektív kivezetések ugye egyértelműen a 9-es 3-as házból fognak eredni, mégpedig a Bak analógiában, Bak kommunikáció analógiájában, ami olyan kemény és ellentmondás nem tűrő kommunikációt hoz létre az ő esetében, és ezeket a mintákat nem látja önmagában. Ez egyébként egyfajta stabilitást is ad, tehát hogyha valaki valóban konkrétan oda teszi magát, nem kertel, nem tesz olyan dolgokat, amely nem struktúrában, nem rendszerben épül ki, akkor arra valóban lehet stabil alapokat építeni, arra valóban lehet érzelmileg támaszkodni, és egy olyan világképet kialakítani,
amelyben ugye az érzelmi biztonság megfelelően fog tudni működni, és az látható, egyébként nem nagyon módosult ugye maga az elemzés a továbbiakban is, és az látható, hogy Toroczkai László esetében a továbbiakban is iszonyatosan nagyon fontos jelentősége van, csak hogy szóhalmozással éljek, és érzékeltessem azt, hogy ez mennyire erőltetett, vagy mennyire erős az ő képletében, hogy az érzelmi intelligenciát abszolút a világképének a része, mint férfi energia, és mint férfi támogató energiában, ahol az érzelmi biztonság ugyanúgy fontos, mint egy nő esetében, ezt ő tudja képviselni, mégpedig a támogató férfi érzelmi biztonság megadásával. Természetesen neki is megvannak az érzelmi szükségletei, illetve az érzelmi bántalmazásai, ahol ugye tönkre lehet tenni őt. Itt nagyon sokat vaciláltam, hogy ezt a metát hova rakjam, hova ne rakjam. Igen, a továbbiakban is a 3-as ház tekintetében látjuk ezeket az analógiákat, hogy akkor is küzdeni fog, de itt igazából nem a kommunikációja volt tönkretéve, hanem magát, mint Toroczkai Lászlót fogták, és ugye egy tollvonással kihúzták a rendszerből, tehát a személyét tüntették el, nem pedig a kommunikációját, és ugye ez sokszor félreértést szül, hogy mindig ezt fogalmazza, hogy a kommunikációját tették ellehetetlenítve, nem a kommunikációt lehetetlenítették el, hanem magát, Toroczkai Lászlót, és ez alapján ugye nem tudott megfelelően ugye képviselnie, nem tudta képviselni önmagát ugye abban a környezetben, közösségben, ahol neki egy biztonságos, fix pontot kellett volna kialakítani, és ahol tudta is volna magát megfelelően képviselni, hogyha erre lehetőséget kap. Jó, tehát, hogy mindennek megvan a maga folyamata, hogy miért teszik, és pontosan emiatt a szubjektív ide-oda billenések miatt, ami egyébként az asztrológiai rendszerben ugye szabad átjárást ad analógiák és házhelyzetek között, ezt kellene letisztázni, hogy már pedig akkor is ugye az aszcendens pontosítása nem fogjuk tudni azt mondani, hogy akkor a 8-as házába rakható ugye ez a Chiron, vagy pedig ugye a 12-eséből átrakhatjuk az 1-esbe, és akkor úgyis rá tudjuk húzni a folyamatot. Nem, ezt most már az aszcendens pontosításával egyértelműen ki lehet mondani, hogy bizony, egyébként a True Éva értékkel oda várható volt a 3-as házba, hogy bekerül ugye egy tudattalan viselkedési minta, amire ő nem lát rá. A környezet látja, és mivel a környezet ugye azt látja, amit ő valójában tesz, tehát hogy ez a hierarchikus, ez a valóban, amit nagyon sokszor megkap, hogy önbíráskodik, hogy nagyon sokszor ugye nem akarok ilyen szavakat használni, de nagyon sokszor kötött, fixelt, nem lehet arrébb mozdítani, ragaszkodik egy nézőponthoz, struktúrát ad, tehát hogy egy hierarchiai rendszerhez alkalmazkodik, tehát a bírósági rendszerhez például alkalmazkodik, és mindenféleképpen ugye saját magát önszabotálja ugye ezekkel a folyamatokkal, hiszen a rendszer egy bántalmazó környezetben nem fog igazat adni neki, és ő hiába próbálja akkor is az igazát bizonygatni, egy bántalmazó környezetben ezt nem fogja megkapni. Jó, de ez már az ő belső érzelmi folyamatainak a fejlődését fogja szolgálni. Én nem szeretnék túl sok személyes információt kiadni róla, hiszen azért ez az ő én határa, és nem járult ahhoz hozzá, hogy asztrológiai képletfejtést kapjon, illetve országvilág megtudja, hogy hol vannak az ő érzelmi sérülései, hol lehet ugye megtámadni, ha bár már elég sokan tudják, tehát az ellenségei azok egyértelműen tudják, hogy ezekbe a hatalmi harcokba egyértelműen bele lehet vinni, és ott, ahol ugye felesleges tehát ahol feleslegesen ragaszkodik bizonyos kommunikációs elemekhez, ott rá lehet sütni ugye azt a bélyeget, hogy erőszakos, hogy túlzottan csinálja
ezeket a folyamatokat, és nem lehet vele kompromisszumot létrehozni. Jó, mert igazából az ő akkor érzi jól magát, ha valóban a közösségben megtalálja azokat a kompromisszumos lehetőségeket, amelyben ugye a kompromisszum létre tud jönni az ő cselekvései által, csak azt kell ugye meglátnia, hogy ezeket a kompromisszumos helyzeteket nem látja mindenki, nem látja azt, hogy valóban a érzelmi biztonságot akarja létrehozni, hanem ugye amit lát a rendszer, hogy akadékoskodik, hogy erőteljesen kommunikál, hogy cselekszik, és mivel nem tanultam meg teljesen ugye ezeket a folyamatokat, én még azt látom, hogy van még hova fejlődnie, még nem tanultam meg ezeket a folyamatokat megfelelően kezelni, így lesz még lehetősége arra, hogy ezeket a viselkedési mintákat a helyére rakja, és elérje azt az állapotot, amikor a környezet biztonságosnak lássa őt, valóban egy olyan stabil embernek lássa őt, amelyben ő a teljes egységnek, a teljes közösségnek az érzelmi biztonságát akarja kialakítani, és nem csak azok a játszmák jönnek ki, amikor azt mondja, hogy akinek még van megfelelő értelmi, nem is tudom, hogy fogalmaz, akinek van még lehetősége arra, hogy gondolkodjon, aki még átlát ezeken a hisztérikus rendszereken, az átlátja hogy ő mit akar. Nem, ezen túl kell lépni, az emberek többsége amigdalai rendszerben, érzelmi alapon dönt, ha el akarja fogadni, ha nem. Egyszerűen az érzelmi biztonság kialakításához vannak emberek, akik úgy működnek, ahogy ezt neki meg kell tanulnia, és meg kell tanulnia, hogy bizonyos kommunikációs elemek miért hozzák azt az ítéletet az ő esetében, hogy ugye ennek a önbíráskodó nézőpontnak nem tesznek eleget. Ugye, ahogyan beszámolt egyébként a videójában, és ezt a legutóbbi videóját egyértelműen ajánlom mindenki számára, hiszen ebben egyébként nagyon szépen megfogalmazta azt, hogy mi az, ami az ő érzelmi biztonságát jelenti, mi az, ami számára energiát jelent, ami számára még megadja azt a érzelmi folyamatot, amivel még újabb erőre tud kapni. Ugye nézzétek meg, nagy erősségre és bátorságra val, hogyha valaki országosan a nyilvánosság előtt az érzelmi sérülési pontját kiteszi, és mer sebezhetővé válni, ezt nem tudja akárki megtenni. És nagyon sokan nem is teszik meg. Az ő esetében megtörtént, tehát azt tudom nektek mondani, hogy gondolkodjatok el, hogy mi is az, amit ő tesz, nézzetek rá, hogy mik azok a folyamatok, amiket el szeretne érni, és hogyha még nem is tudja teljesen tisztán és megfelelően kommunikálni ezeket a folyamatokat, érdemes egy picikét látni azt, hogy amit tesz, az nem rossz, csak még nem jó eszközökkel éri el. Akkor nekünk el kell érni azokat az embereket, és most ez az időszak áll előttünk, és hogy mi ad mindehez így motivációt 48 évesen, hát például az, ami és egyébként erre szükségem is van nekem is, azt nem is titkolom, ami tegnap mondjuk az egyik ABC-ben történt velem, itt a környéken, hogy bementem, és az egyik ott dolgozó hölgy meglátott és megörült nekem, és azt mondta, hogy de jó, hogy látjuk, és hogy hát nagyon le vannak törve a választási eredmény miatt. Nem mondta egyébként, hogy most ő kire szavazott, feltételezem, hogy a mi hazánkra is, hogy ő többet várt, de igazából nem is ez a lényeg, hanem azt mondta, hogy fél. Tehát ő fél, hogy most mi lesz, vagy mi lesz Magyarországgal, mi lesz velünk, de hogy számára, ami a támasz, az én vagyok, az, hogy én soha nem adom fel a harcot. Úgyhogy én bármilyen lemerült állapotban, most mentálisan vagy lelki állapotot kell itt érteni, mentem be megvenni a vacsorámat ebbe az ABC-be, én teljes erővel feltöltődve jöttem ki.
Tehát amikor azt látom, hogy vannak ilyen honfitársaim, akiknek az ad erőt, hogy én soha semmilyen körülmények között fel nem adom, hát akkor nekem folytatni kell. Jelenleg ez a legnagyobb motiváció. Milyen irányokba fog menni a továbbiakban, mert hogyha megnézzük egyébként a következő választási időpontot, a 2030-as időpontot, ugye nem április és május közepére várható az ő esetében ugye egy érdekes együttállási folyamat, de június környékére, igen, én nem tudom, hogy egyébként 2030 tekintetében mi fog történni, majd meglátjuk, és hogy ez mit fog hozni neki. Minden esetre én most a korrekcióval megteszem, hogy Toroczkai László esetében még mindig egy vélelmezhető, de már egy pontosabb asszendenst fogok felállítani, amelyben 22 fok 27 perc aszcendens időpontot adok itt most meg, 30 perc ide, 30 perc oda, de amelyben egyértelműen kijelentem, hogy a Bika kejronja a 7-es házban helyezkedik el, illetve az érzelmi tengelye a 9-es és a 3-as házba tehető, a tudattalan önszabotáló folyamatai, illetve majd a tudatos folyamatai pedig a 3-as házba tehető, amelyben valóban rendszert, struktúrát fog tudni létrehozni a kommunikációjában, és amelyben valóban egy olyan stabil alapot fog tudni létrehozni, ahol az érzelmi biztonság mind férfi energia létrehozható, hiszen a cselekvéseivel ezt létre fogja tudni hozni, de csak akkor, hogyha az érzelmi biztonság a cél, és a rendszert ennek megfelelően fogja tudni kiépíteni. Hogyha ügye túlzottan erőlteti, és egy környezetileg bántalmazó környezetben van, akkor ezeket a folyamatokat nem fogja tudni kiépíteni, tehát hogyha a továbbiakban is ugye a meta hátráltatja az ő kommunikációját, és nem is igazából a kommunikációját, hanem a megjelenését, ami által a kommunikációja erőszakossá válik, akkor itt ugye jönnek ezek a önszabotálási folyamatok, amely által ugye az emberek többsége nem éppen egy diplomatikus embernek ítéli meg, és ez alapján nem tudják elképzelni azt, hogy ő valóban diplomataként megfelelően fogja tudni képviselni ugye Magyarországot. De ez nem azt jelenti, hogy ez a teljesen leírható nézőpont rá, hanem azt jelenti, hogy ha változtat ezen, és tud rajta változtatni, akkor változnak ugye a helyzetek, de csak akkor, hogyha valóban egy olyan környezeti közösségbe fog bekerülni, aki támogatni tudja, és amelyben ugye ő egy valóban biztos pontként, egy biztos emberként fog tudni megnyilvánulni. Jelenleg egyébként, amiről beszélt, ez várható is, habár azért láthatjuk azt, hogy még 4 év elteltével egy újabb párt megalakulhat, még egy újabb párt, vagy egy újabb ember, aki még nem volt miniszterelnök, az ugye a továbbiakban is lehet még miniszterelnök, nem feltétlenül ugye őt fogják megszavazni az emberek. Ez attól fog függeni, hogy a környezethez hogyan fog tudni kapcsolódni, illetve a környezet ugye a True Éva energiáját hogyan fogja látni, valóban képes lesz-e egy rendszer specifikus, valóban stabil alapot adó kommunikációra, amely nem az erőltetések folyamán zajlódik, és látva az ő életútját, nagyon bántalmazó környezetből jött, nem egy európai vagy az Európai Bizottsághoz közeli állapotokból, hanem egy olyan háborús helyzetből, amelyben ugye másféleképpen védi meg magát egy ember, mint ugye egy biztonságos környezetben, másféleképpen húzza meg a határait, tehát hogy ezeket látni kell, és neki fel kell venni azokat a viselkedési mintákat, amelyben ugye olyan emberekhez is tud szólni, akik nem olyan környezetben nőttek fel, amelyben ő, és nem olyan környezetbeli folyamatokat, eszközkészleteket használnak, amelyet ő a továbbiakban is alkalmaz. Jó, tehát biztonságot tud nyújtani, ha megtanulja, hogy hogyan kell biztonságot nyújtani az emberek számára, Magyarország számára, úgyhogy én nem mondanék le erről a folyamatról,
Azt látom, hogy tud fejlődni, és látom is egyébként az 5 évvel ezelőtti, vagy az előtte lévő folyamatokban azt, hogy már elindult egyébként a váltás, egyre enyhébbek ugye ezek a kommunikációs folyamatok, de amikor még ki van zökkentve az állapotból, akkor még nagyon is megragadja a szót, nem hajlandó elengedni, és akkor is végigmondja, végig rátukmálja a másik félre, még hogyha annak nincs is ott a helye. Jó, ezen változtassunk, és akkor én úgy gondolom, hogy ez változni fog az ő esetében. Egy abszolút aktív emberről beszélünk, akinek meg kell tanulnia finoman működnie annak érdekében, hogy az érzelmi biztonságot valóban létre tudja hozni a konzervatív szemléletével, amihez egyébként ragaszkodik, és amivel egyébként semmi probléma nincs. Ettől függetlenül be tud fogadni ugye más folyamatokat is, hiszen az 1-es házában helyezkedik el az Uránusz Skorpióban, tehát hogy nincsen problémája az átformálással, a nézőpontok tágításával, hiszen belső folyamatokról beszélünk, egy retrográd folyamatból, amikor igazából nem is a környezetet kényszeríti arra, hogy más nézőpontba kerüljön, hanem saját maga kezdi el ugye a megfelelési kényszer folyamatait, ami által ugye a nézőpontját megpróbálja ugye tágítani. Illetve, hogyha megnézzük ugye az összes többi analógiát, akkor szintén látunk más nézőpontokat, úgyhogy ez volt a korrekció, és egy nagyon fontos matematikai, asztrológiai pont, amely alapján viszonylag pontosan feltárható egy személy aszcendense úgy, hogy nem tudjuk a születési időpontját, tehát óra, percét. Az összes időpontját tudjuk, de ugye a horizontális pontosításhoz, a kelet-pont felméréshez bizony kell az óra perc, a Föld forgási ideje miatt, és ez csak ez alapján lehetett volna ugye bepontosítani, de találtam egy másfajta bepontosítási lehetőséget, amely 2 dimenziónak, mert néhány ember dimenziónak nevezi ugye az asztrológiai körökben, de ez igazából 2 koordináta rendszer közös meccéspontjának írható, vagy köszönhetően írható le, ugye ez az aszcendens pont meghatározása. Jó, köszönöm szépen a figyelmet! Most egyelőre Magyar Péter képlete esetében az aszcendens pontosításra, illetve a korrekcióra nem biztos, hogy időm lesz. Itt is meg lehet majd egyébként tenni viszonylag hamar, ugye a 2 koordináta tengelynek a pontosításában, hogy most igazából a 2 időpont, ami elvileg elhangzott a szájából, én csak a 0 óra, tehát az éjfél utáni pár perccel időpontot hallottam a továbbiakban is, amikor ő ugye ezt elmondta. Rá lehet majd nézni, hogy most akkor honnan is származik ez az 1 óra 40 perc, és hogy miért kering most jelenleg ugye 2 születési időperc, miért kell ezt így ennyire félteni, vagy miért kell ebből megint bonyodalmat kelteni. Továbbiakban is azt mondom, hogy azért, mert valakinek tudjuk a születési óra percét, attól a sorsa még nem fog megváltozni, hiszen a környezet fogja ugye lehetővé tenni, vagy nem lehetővé tenni, és ez nem feltétlenül egy emberen múlik. Habár igen, hogyha valaki oligarcha és nyomást tud gyakorolni több emberre, akkor ugye ez megtehető, lásd Torockai László esetében, de a lényege az, hogy lássuk meg azt, hogy mi egyszerű emberek, akik csak látjuk ezeket a folyamatokat, mi nem fogjuk tudni befolyásolni ezeket az állapotokat. Ezek mind csak arra valók, hogy ő a saját személyiségét fejlesz-e. Ezek a folyamat leírások a szabad akarattól függően változtathatóak, és az érzelmi intelligenciától függően változtathatóak. A tudattalan folyamatot nem fogja determinálni, hogyha valaki szabad akaratából valamit nem akar létrehozni, akkor megfelelően kell ugye felmérni ezeket az állapotokat,
állapotokat. Ugye, hogyha a belső folyamatát 0 pontra akarja kirakni, akkor a környezetén fog tudni változtatni, vagy úgy, hogy változtat a környezetén, és akkor pedig a belső értékein fog tudni ugye változtatni annak érdekében, hogy azokat a folyamatokat élje meg, amelyeket szeretne megélni. Jó, tehát, hogy eléggé összetett egyébként ez az asztrológiai folyamat, és hogyha valaki rácsüti azt, hogy már pedig ebben az időpillanatban neked felelősséget kellett vállalni, vagy ebben az időpillanatban így kellett volna viselkedned, te szabad akaratodból fogod meghatározni ugye a viselkedési mintádat, és hogyha egy szorult helyzetbe kerülsz, és abban mondjuk például egy 2-es vagy egy 3-as halmazos hárító viselkedést hozol, amikor a környezet ugye nem bántalmazó, akkor viszont sok mindenki megítélhet téged teljesen relevánsan, hogy miért tetted azt a cselekvést, amit tettél, hiszen abban a helyzetben cselekedhettél volna másféleképpen is, hiszen nem kellett ugye a belső folyamataidat, az érzelmi szükségleteidet annyira eltitkolnod, lehettél volna nyílt is abban az állapotban, mert ha nyílt vagy, és a másik személy kihasználja ugye az érzelmi szükségletedet, akkor bizony rá süthető ez az állapot. Igen, tudom, még a jogrendszer nem tudja kezelni, tudom jól, hogy egyébként a legtöbb ember nem is lát ezekre az érzelmi szükségletekre lát, illetve az érzelmi bántalmazásokra nem lát rá, de reményeim szerint lassan bizonyíthatóvá válik, hogy bizony is érzelmi állapot tekintetében, amikor valakit annyira ellehetetlenítenek, hogy az érzelmi szükségletét és az érzelmi vágytörekvéseit teljes mértékben ellehetetlenítik, az bizony bántalmazásnak minősül, és a legtöbb narcisztikus viselkedési minta egyébként ezért ennyire súlyos a mai társadalmunkban, mert ott valóban egy érzelmi vágytörekvésű ellehetetlenítési, veszteségi folyamat van, amelyben a személy akkora mértékű veszteséget szenved, hogy nem fog tudni ugye kilábalni ebből, és a környezet pedig nem fog tudni akkora mértékű adást adni számára, hogy abból újra egyensúlyba kerüljön, és újra megtalálja azokat az állapotokat, ahol megfelelően fog tudni majd kapcsolódni a környezethez. Jó, tehát, hogy ezért van ennyire rossz mentális állapotban a magyar társadalom, hiszen amikor ugye kibillentik őket az érzelmi állapotból, és egy nagy veszteséget kapnak, egyszerűen nincs lehetőségükre, hogy az érzelmi állapotukat visszahozzák az egyensúlyi állapotba, és a környezetükön változtassanak. És az áldozathibáztatásnak ez a legnagyobb problémája, hogy nem érti meg, hogy egy súlyos vesztesség állapotba helyezett személy nem tud változtatni a környezetén, nem tudja azt mondani, hogy arrébb megy, mert egyszerűen már nincs annyi energia, se fizikális eszközkészlete arra, hogy ezen változtasson.